Én nagyon sajnálom, hogyha van a teremben, van a vásárcsarnokban olyan, akit nem érdekel és nem érint meg, hogy ezen a héten az ukrán statisztika szerint 9000 fiatal... Ez az alternatíva a Fidesszel szemben. Jól figyeljenek, és akkor majd tudnak választani. Ez lesz, ha nem a Fidesz lesz. Ez lesz. Jól figyeljenek, mert most mutatja ki az ellenfél a fogafehérjét. Jól nézzék meg őket, mert ilyenek. Azt szerettem volna elmondani a legnagyobb tisztelettel, kérve az önök türelmét, aki bekiabálók együttműködését is. Ezen a héten 9000 20 éves fiatal hal meg, innen 1000 kilométerre egy fronton. Aki ezen röhög, más ember halálán, aki belekiabál, belefütyül, 9000 20 éves fiatal, több százezer fehér keresztény 20 éves fiatal halálába, az szégyelje magát, alkalmatlan és méltatlan a közbizalomra. Szégyelje magát. Aki egy háború mellett kampányol, akinek a háború, az emberélet nem számít, az szégyelje el magát. Nekünk, a csendes többségnek számít az ország biztonsága, számít az, hogy minden magyar biztonságban éljen, és Magyarország kimaradjon minden háborúból. Ez a választások tétje, és ez a sorskérdés a következő 4 esztendőben.